Úgymond szia. Rámáltál, te ezt belém zúgtál. Látom, hogy tetszem. Ki ez a vadító disznóállat? Ó, csak én! Elnézést, hozhatok egy vizet? Egy pohár vizet. Viszont valamit? Van pénzed? Hogy van delfinül az, hogy szeretlek? Ez a meglepődtél mi? Elnézést, szabad én elnézést. És? Hogy tetszik a fóka? Van az állatkertben is csúszda. De csak a majmoknak! Ne haragudj, hogy zavarok. Jaj, de szépen csillog a kis panty tested. Tetszek mi? Úgy alálduknák. Hellóka, 100 forintos nyalóka. Haleberi, mert itt kis kanhalas. Megette a máját babbak. Fürdők éjszakája november 19-én szombaton este 10-től hajnali 3-ig. 5 helyszín, 20 DJ, fröcskölés hajnalig. Az öcsédet nyugodtan otthon hagyhatod.